az Ismeretlen Szahara Podcast. Almási László Ede. Levegőben, homokon. Repülőverseny az egyiptomi oázisok körül. Második rész. Amikor az idén tavasszal a Királyi Egyiptomi Aeroklub tevékeny elnöke, Taher Pasa ő excellenciája felvetette az oázis körrepülés tervét, engem is bevontak a tanácskozásba arra vonatkozólag, hogy az egyes oázisok közötti sivatag szakaszok felett meg lehet-e kockáztatni a verseny megrendezését esetleges kényszerleszállásokra való tekintettel. Azok közé a kevesek közé tartozom, akik többször is bejárták ezeket a sivatag részeket. Ismertem azokat a terepnehézségeket, amelyekkel esetleges autós mentőexpedícióknak majd meg kellene küzdeniük. Részemről csak a Karga és Dakhla oázisok között elterülő sziklafennsík ellen viseltettem aggályjal. Bár annak idején sikerült egyik sivatagautómat nagy üggyel-bajjal erre a fennsíkra felhajtani, mégis tisztában voltunk azzal, hogy ha valamelyik gép esetleg ezen a szakaszon kényszerül leszállásra, 3-4 napig is eltarthat, amíg az oázisokból teveháton segítséget lehet küldeni. A kitűnő térképes útleírásban, amely külön a versenyzők számára készült, fel is tüntettük, hogy a repülők lehetőleg ne a fennsíkon szálljanak le szükség esetén, hanem igyekezzenek a kurzustól kitérve elérni a mélyebben fekvő sivatag síkságot. Kíváncsian nézem most az oly nehezen megközelíthető fennsíkot, amikor elrepülünk 300 méter magas, merőleges sziklapárkánya fölött. Felül szép, síma homoksíkság terül el, ideális leszállóhelyek mindenfelé, mégis kissé magasabbra dirigálom Lomé barátunkat, hogy motorhiba esetén sikló repülésben el tudjuk érni a fennsík szélét. A Quadron Gypsy Major motorja azonban egyenletesen duruzsolva húz tovább, és alig fél óra múlva feltűnik a párkány túlsó oldala, alatta a Dakhla depresszió zöld vegetációs foltjaival. Még jó darabig kell repülnünk, amíg végre meglátom a vajsárga dűnevonalat, amelynek lábánál húzódnak Mut oázis falu pálmakertjei. Alig, hogy földet érünk és számozott helyünkhöz gurulunk, már rohan is az elegáns Shell fiatalember. Mennyi benzint parancsolnak? Milyen olajat? Olyan figyelmes, mint egy elsőrendű étterem, maître d'hôtel. A Shell cég elsőrangú szervezete vette kezébe az ilyen távoleső helyeken oly nehéz üzemanyag utánpótlást. Csupa sortrajongó hivatalnok jelentkezett önként, s nem átallottak 5-6 napos autóutat megtenni, hogy ezekben a nehezen megközelíthető oázisokban a verseny sima lebonyolítását biztosítsák. A versenyrendezőség is csodákat művelt. A legkülönbözőbb furcsa sivatagautók egész sora várakozik ránk, hogy a leszállóhelytől bevigyenek Mutba, épp oly szorgalmasan töfög a legrégibb póklábú Ford, amely tudja Allah mikor vetődött a Homoktenger szigetére, mint az egyiptomi határőrség legújabb típusú, hatalmas légkerekekkel felszerelt homokjáró autói. Az oázis falu mögött magas dombon emelkedik az állami hivatalnokok rest house-a. Most a versenyen résztvevő hölgyek elszállásolására rendezték be. Alatta gyönyörű szabályos sátortábor a pilóták és mechanikusok számára. Szinte büszkén házi úrnak érzem magamat, amint a kitűnő ebéd után a konkurrensek nagy csoportját végigvezetem az oázis falu titokzatos, zegzugos, födött utcáin. Kísérőim nem győznek álmélkodni a sohasem látott festői részleteken, amilyeneket csak az ilyen elszigetelt, ősrégi telepítvény rejthet a végtelen sivatag belsejében. Valóságos föld alatti labirintus, alacsony derékigérő ajtókkal, födött udvarok és sejtelmes sikátorok. A beduin nő ijedten arca elé vonja a fekete fejkendőt, amint agyagkorsóval fején jön valamelyik kút felől, és nem tudja mire véje ezt a még sohasem látott idegen inváziót. Mire visszaérkezünk a rest house verandájára, már vacsorára terítenek és érdeklődéssel halljuk az első híreket. A fiatal egyiptomi pilóta kis együléses Campar Swift gépén repül, leszállásra kényszerült, természetesen a hírhedt fennsíkon.
A konkurensek mögött haladó 3 egyiptomi katonai gép egyike leszállott melléje, de a fiatal pilóta nem akarja elhagyni a gépét. Neki csak olaj kell. Azt dobjanak le neki holnap reggel, aztán majd folytatja az utat. Fázva gondolok arra a hideg éjszakára, amelyet szegény fiú ott fog tölteni a széljárta sivatagban. De egy másik, sőt egy harmadik konkurens is leszállt útközben, természetesen szintén ott, ahol az útleírásban oly szépen kértük őket, hogy lehetőleg tartózkodjanak a leszállástól. A Karga és Dakhla közötti fennsíkon. Ők azonban mindketten már itt is vannak. A gyors angol Percival Gull egyfedelű benzinvezetéke dugult el épp ott, amikor pilótája baj nélkül leszállt. Stiebel, a híres francia repülő újságíró elhaladva fölötte ugyancsak leszállott, hogy esetleg segítségére legyen bajba jutott konkurens társának. Ezt a kiváló sportszerű gesztust a versenyrendezőség azzal honorálja, hogy rádiótáviratot küld Kairóból, amely szerint Stiebel időveszteségét majd le fogják vonni. Általános éjjenzés fogadja az Aeroklub táviratát. Vacsora után korán fekszünk le sátrunkban, hiszen 826 kilométert repültünk, és holnap még 680 kilométert kell megtenni Kairóig. Hála a kitűnő rendezésnek, a gépek reggeli startja úgy megy, mint a karikacsapás. A Dakhla depresszióból mindenek előtt föl kell emelkednünk a 400 méterrel magasabb líbiai fennsík fölé. Már jó előre figyelmeztetem Lomét, hogy tisztességes magasságban lépjük át a meredek sziklapárkányt, hogy az oázis depresszióba lezúduló északi szél vízesésszerű áramába ne kerüljünk. Alattunk egy kevésbé számító konkurens igyekszik a sziklafok felé, és pillanatokig izgatottan lessük, mind csap le hirtelen a párkány előtt, és hogyan kényszerül éles fordulóval visszatérni a síkság fölé, hogy ott majd magasságot nyerjen. Amint kikerülünk az oázis medencéből, alaposan megdobál a szél, kénytelenek vagyunk becsatolni a tartószíjakat. Most a nagy líbiai dűnetenger legkeletibb lánca fölött repülünk. Ameddig csak ellát a szem, hömpölygő, kígyózó homokbuckák mérhetetlen hullámvonalai fölött haladunk. Egy kényszerleszállás aligha nem törést jelentene a dűnék puha homokján, de a modern sivatagautók ide már be tudnak hatolni. Elgondolkozom az elmúlt években megtett sivatag expedícióimon. Milyen szorongó érzéssel láttuk feltűnni a dűneláncokat, amikor még magas nyomású pneumatikkal jártuk a végtelen sivatagot, íme ebben az esztendőben már 20 000 kilométert tettem meg a líbiai sivatag járhatatlannak vélt, ismeretlen területén. Keresztül vágtam a nagy homoktenger félelmetes dűneláncain, 9 hüvelykes légkerekeimmel, és most a kényelmes kadron fülkéjéből követem azokat a kígyózó vonalakat, amelyeket alig néhány hete rajzoltam autóimmal az érintetlen felületre. Újabb oázis depresszióhoz közeledünk. A mai etap első fordulója Farafra oázis, ott ismét le kell dobni egy ellenőrző homokzacskót. Szinte sajnálom, hogy le kell ereszkedni, mert a térképen megjelölt felismerhető egyes hegycsúsok fölött elhaladva megállapíthattam, hogy nagyszerű átlagsebességgel repülünk. Már évekkel ezelőtt kis moly gépemmel tapasztaltam a líbiai sivatag fölött, hogy legtöbbször bizonyos magasságig északi szél fúj, de följebb 1000 méteren felül ugyanakkor erős déli áramlatot lehet találni. Ma is így van, és érdemes volt a kísérlet kedvéért 1200 méterre felmászni, mert a kapaszkodás ellenére is eddig 205 kilométeres átlaggal jöttünk. A pöttömnyi kis Fafra falu domb tetején fekszik, alatta az alig 200 holdas oázis pálmaligete. Amint lesiklunk az ellenőrző kör fölé, megismerem a sportbiztosok csoportja mellett egyik sivatagjáró autómat, amelyet az Aeroklub rendelkezésére bocsátottam. Innen csak 170 km Baharia oázis, ott kötelező a leszállás. A két depresszió között alacsony mészkőfennsík terül el, számtalan cukorsüvegszerű hófehér szikladombbal. Felülről a repülőgépből nézve mindmeg annyi tűhegynek látszik a milliárdnyi fehér kúp. Akár csak a behavazott fenyőerdő,
mondja Lomé. Kis idő múlva már a Baharia depresszió szakadékát repüljük át, és itt az ismerős sziklacsúcsok fölött alkalmam van megfigyelni, hogy az északkeleti szél mennyire térít el irányunkból. Sima leszállás után mintaszerű gyorsasággal történik a benzin utánpótlás. A rendezés itt is kifogástalan. A repülőtér kis zászlók hosszú sorával 2 részre van osztva, leszálló és start helyre. Oldalt a célvonal, jelzőköve fölött egymás után suhannak el a beérkező gépek az időmérőkkel ellenőrizve. Azután megkerülik a repülőteret, leszállnak 2 sor piros zászló között, mindjárt tovább gurulva megkerülnek egy sárga zászlót, és Kiki megáll a startszámjával ellátott utánpótló állomás előtt. Innen kék zászlócskák sora vezet a startpályáig. Ott ismét egy másik csoport időmérő jegyzi azt a pillanatot, amelyikben a gép átgurul a startvonalon. Csak 45 percig szabad a repülőtéren tartózkodni, az ezt esetleg túlhaladó idő már beszámít a repülés idejébe. A büffé sátor mellett elgurulva hófehér kaftános, fezes kiszolgáló integet felénk, és kínálja a párolgó teát. Még van néhány percünk, és ki sem szállva az ablakon át 10 óraizunk. Most Kairóig 305 kilométeres szakasz következik, ebből az első 200 kilométer alig nyújt támpontot a tájékozódásra. Tudom, hogy erős oldalszelünk lesz, és hogy sokat veszíthetünk, ha kitérünk az irányból. A depressziót egy karakterisztikus völgyszakadék fölött hagyjuk el, attól 15 kilométerre magányos sziklahegy fekszik a kurzusvonalunkon, a 2 pont között kell megállapítanom oldaleltérésünket. Átveszem a kormányt, és feszülten figyelem az iránytűt. A szél hátulról és oldalról tól jobb kéz felé, jól be kell lépnem az oldalkormányt, hogy egyenesen a sziklacsúcsnak tartsak. Az eltérés 15, majd 20 fok, de már el is húztunk az egyedüli irányjelző fölött, és most nincs más hátra, mint ezen a látszólag téves iránytű kurzuson kivárni az időt. Lomé barátja, a kék kadron tulajdonosa közvetlenül mögöttünk startolt, így ismét 2 gépnek navigálok. Útvonalunk derékszögben keresztezi a líbiai sivatag leghosszabb, egyedülálló dűneláncát. Az Abu Moharik düne közel a földközi tenger partjától indul, és 900 km hosszúságban vonul Karga oázis déli széléig. A tudósok kiszámították, hogy ennek a hatalmas futó homokláncnak fölépülése 70 000 esztendőt vett igénybe. Mint a tárházak betonpadlójára kiöntött búza, úgy fest felülről a szürke homoksíkságon végigömlő aranysárga buckák lánca. Lassan múlik az idő, alattunk csak végtelen semmiség, mintha felhőtakaró fölött repülnénk, amely elrejti előlünk a föld tarka képét. Lehet, hogy jó irányba haladunk, lehet azonban, hogy megváltozott a szél ereje vagy iránya is, Isten tudja, hol fogunk kiukadni. Nagy végre néhány horpadás a végtelen sík felületén, a láthatáron még mindig semmi, de már közeledünk az élet birodalmához, mert itt-ott kígyózó vonal fut végig a homoksíkságon. A ritka eső következtében alakult vízmosások. Valahol egy sötétebb folt, egy mélyebb árok medrében néhány csenevész bokor, mégis az első vegetáció látása szinte felvillanyoz mindnyájunkat. Aztán egy leheletnyi fű nőtte terület, ismét néhány bokor, egy kiszáradt akácfa, és messze elől felcsillan egy ezüstös sáv, a Fayum medence keleti határán elterülő nagy sóstó, a Birket el Kárum. Alig néhány foknyira tértem ki az irányból, és 210 kilométeres átlagsebességgel jöttünk. Most már könnyű lesz tájékozódni. 40 kilométeres távon követjük a tó partvonalát, aztán a Kairó-Fayum sivatagi autóút vonala húzódik végig a piszkossárga, kavicsos sivatagsíkságon, majd messze jobb kéz felől magas sziklapárkány vonala bontakozik ki, a Nílusvölgy arábiai partja. Előttünk sötét vonal, ahogy közeledünk föléje színtölt, és először sötét, majd mindinkább világosabb zöld sáv határolja a sárgás-barna homoklepelt.
Most, hogy ez a határvonal ismét élesen feltűnik, 3 kimagasló pont, a gízai piramisok. A végtelen sivatag kérlelhetetlen egyformasága után most hirtelen annyi a látnivaló, hogy alig tűnik néhány percnek, és már elzugtunk az óriási kőgúlák fölött, egy tekintetet vetve a Mena House kertszálló teraszára, ahonnan világos ruhás kirándulók integetnek felénk. Végignézünk a szürke sugárúton, amint kicsiny katuják gurulnak rajta az autók, és a gép árnyékát követve átugráltunk számtalan zöld táblán, csillogó csatornán, és már a milliós nagyváros háztengere fölött fúrja a csillogó légcsavar utolsó köreit a verőfényes égbe. Ahogyan indultak, most is szinte parancsszóra érkeznek a gépek, fehéren, sárgán, kéken suhannak el a célszalag fölött, nagy homokfelhőt vágva zökkennek a földre, gurulnak a számozott helyre, amelyet csak tegnap reggel hagytak el, hogy végiglátogassák az ősi Egyiptom oázis szigeteit, ott kint végtelen messzességben, a járhatatlan sivatag belsejében. Az oázis körrepülés véget ért, és itt az Almaza repülőtér fényes klubházában már csak úgy tűnik fel, mintha álom lett volna. A tarka gépek soknyelvű utasai most mintha mind egymást igyekeznének meggyőzni a látottak csodálatosságáról, az 1500 kilométeres útvonal érdekességéről és a nagyszerű rendezésről, amely baleset nélkül simán és fennakadásmentesen biztosította a nagy gépmadárraj hazatérését. Nagyszerű ország nagy stílű hozzájárulása az aviatika fejlődéséhez. És ha nem is lehettem a boldog győztesek között, 32 induló között a 14. helyre futottam be, mégis azzal a szilárd elhatározással éjjeneztem végig a díjkiosztást, hogy ismét részt fogok venni a 2 év múlva tartandó második oázis körrepülésen, de remélhetőleg a magyar színek képviseletében. És most néhány szó az Almaza reptérről. 1910-ben Kairó Heliopolis város részében létrehoztak egy leszállóhelyet egy légiverseny céljára. Ez tekinthető az egyiptomi repülés kezdeteinek, bár a pontos helye ma már nem ismert. Az első világháború idején a britek laktanyát és kifutópályát építettek a mai reptér helyén, ez a háború után a légierő Heliopolis állomásává vált. 1927-ben, amikor az Imperial Airways elindította a Kairó-Bagdad-Baszra járatot, a reptér már Kairó polgári légiközlekedésének központjaként is szolgált. Az évtized végén az egyiptomi kormány 2 közforgalmú repülőtér építését javasolta, egyet Alexandriában, egyet pedig Kairóban. A fővárosban a Heliopolisztól keletre fekvő Almazát választották helyszínül. 1932-ben itt nyílt meg Kairó első polgári repülőtere és légibázisa. A második világháború idején az amerikai légierő egy második repülőteret is létrehozott, Payne Airfield néven, amelyet 1945-ben átadtak az egyiptomi hatóságoknak. Ezt fejlesztették később a mai Kairó nemzetközi repülőterévé. Az Almaza repülőtéren az 1950-es években a polgári forgalom teljesen megszűnt, de azóta is az egyiptomi légierő egyik fontos bázisa. Néhány mai összefoglaló, így a saját Wikipédia oldala is megismétli, hogy az Almaza repülőteret Almásiról nevezték el, de ezek a bejegyzések gyenge és egymásra hivatkozó forrásokon alapulnak. A repülőteret ugye az 1920-as években hozták létre, még mielőtt Almási Egyiptomban repülési tevékenységet folytatott volna. Az Almaza egy régi helyi földrajzi név, amely az arabban gyémántot jelent. Almási sem állította soha ezt, és egy egyiptomi történész, Samir Rafat kifejezetten kijavította egy korábbi állítását, miszerint a repülőteret Almásiról nevezték volna el. A forrásokat és a linket Almási László könyvéhez megtaláljátok a leírásban.
Ha tetszett a felvétel, iratkozz fel a csatornára, kövess a Facebookon, ez tényleg segít. Ha van kedved meghívni egy kávéra, kattints a Buy Me a Coffee linkre. Észrevételeket, kérdéseket, építő kritikát pedig az ismeretlensahara@gmail.com címre küldhettek. A folytatás nem sokára következik.
Kedves hallgatók kérésére, vagy ötletére, íme egy kis bónusz, egyáltalán nem ide kötődő tartalom a sivatagról azoknak, akik ilyen kitartóan hallgatják a szélzúgást. A Tenerife egy ernyő akácia fa volt, amely Niger északkeleti részén a Teneré sivatagban állt. Bár nem ez az egyetlen fa a sivatagban, amikor a nyugati civilizációban először feljegyezték, minden irányban több mint 400 kilométeres pusztaság vette körül. Mivel ez volt az egyetlen figyelemre méltó tereptárgy, szinte minden helyi térképen, még az 1-4 millió méretarányúakon is ábrázolták. Ezen a méretarányon az egész Szahara 120 cm hosszú, tehát egy kiajtható térképen, amin az egész Szahara rajta van, már megjelenítették a Tenerifát. A fa helyi nevezetességgé vált, amelynek segítségével a karavánok és az utazók eligazodtak a veszélyes úton. Az elhaladó karavánok több száz éven át megálltak ennél a szentnek hitt helyen. Amikor Michel Lezord, a szövetséges katonai misszió parancsnoka 1939-ben meglátta a fát, megdöbbent, hogy ilyen körülmények között bármi is élhet. Ezt írta. Látni kell a fát, hogy elhiggyük a létezését. Mi a titka? Hogyan lehet, hogy még mindig él annak ellenére, hogy rengeteg tevet tapossa a tövét? Hogyan lehet, hogy az azalai során egyetlen eltévedt teve sem eszi meg a leveleit és tüskéit? Az egyetlen válasz az, hogy a fa tabu, és a karavánok is így tekintenek rá. Van egyfajta babona, egy törzsi rend, amelyet mindig tiszteletben tartanak. Minden évben az azalai a fa körül gyülekezik, mielőtt nekivágna a teneri átkelésnek. Az akácia élő világító toronnyá vált. A hatóságok a Tenerife mellett egy kutat fúrtak és feltárták, hogy a gyökerei 33-36 méterre a felszín alá nyúltak, ezzel elérve a föld alatti vízforrást. A magányosságáról híres fa egykor egy sokkal nagyobb liget része volt. Valójában több ezer évvel ezelőtt a területet valószínűleg teljes egészében erdő borította. Az éghajlat idővel megváltozott, és a fák száma egyre csökkent. Az 1940-es években egy figyelmetlen sofőr valahogy nekiment a fának, ledöntve a két törékeny törzs egyikét. A sofőr ezután levágta a törzset a tuskóig, valószínűleg azért, hogy elrejtse, amit tett. A fa megsérült, de túlélte az esetet. Végül 1973-ban egy egyes források szerint ittas líbiai teherautósofőr a fa utolsó megmaradt törzsének nekiment, amíg ketté törte és elpusztította azt. Talán elaludt a volánnál, vagy egy hirtelen porfelhő eltakarta a látását. A fa maradványait még abban az évben elszállították a Nigeri Nemzeti Múzeumba, és helyére emlékművet emeltek, amely inkább tűnik antennának, de legalább támpontként szolgál a sivatagban. A Nigériai Köztársaság emlékbélyeget adott ki a legendás fa fényképével.